Ennek az ösvénynek a végén van egy elhagyatott hotel, ahol most be fogunk mászni. Gyakorlatilag megszállunk most egy hotelban. Hallottunk az előbb egyébként emberi hangokat. Volt az, te világítasz oda. Nem. Itt az ő. Igen. Nem tudjuk, hogy az honnan jött, de lehet, hogy lesz társaságunk. Ez nem jó irány. Ez szöges drót, basz meg. Ha! Hát jó, még egy hotelba. Logikus, hogy többen vannak, nem? Na, menjünk. Be vagyunk fosva. Ketten együtt vagyunk 150 kilók. Igen. Reméljük nem az őrsönkelünk, és reméljük, hogy nem egy őrült embernek a pincéjében, az még fontos. Bár, amíg egy csaj, akkor mégis kellhetek. Hogy egy csajnak, az jó, ez bezárhat. Előfordul. 4 emelet biztos lehet ez a hotel. Hát legalább 4. Majd megnézzük Google Maps-en az értékelését. 4,7-es amúgy. Ne ideg, hadd nézzem. 4,7-es. Ez igen. 3 értékelésből 4,7, azt szerintem ki se tudott volna jönni. Igen, látszik. Ó, itt van egy fiú. Van egy srác, aki itt állt a portán. Lehet, hogy még most is itt van. Ezt nem tudjuk. De meg fogjuk nézni. Lenne. Na, itt egy híd, meg egy kis tűzifal. Esetleg valaki fázna. Ránézzünk a patakra? Amúgy... Az most van, vagy ki van szállva? Ér, csermely, patak, folyó, folyam. Ez hát egy... Ez most ér vagy csermely? Ez ilyen szakaszosan folyik. Ez nem akkor ér, ez csak érdegél. Vagy... Hát, vagy csermelykedik. Nincs neki kiforrott személyisége még. Afkola majd patak! Ősszel. Hopp, az szar. Igen. Az ott kula. Mindegy, legalább... Ó, yes. Hát ez... Oszta. 1, 2, 3, 4 emelet. Plusz tető. És jó sok szoba. Gyere egy kicsit beljebb. Értékeljük a szobákat, és a legjobbat a chattel együtt kiválasztjuk, és kivesszük az éjszakára. Ott fogunk hálni. Vagy... Ott. Live van. Jaj. Niga áthúzva. Akkor az nem diga végül is. Keressünk egy legit bejutási pontot. Természetesen nem nyúlunk semmihez, nem vannálkodunk. Elvisszük ezt a kulcsot. Vagy Levente, te szeretnél amúgy? Reggel, amikor felkeltem, eljátszottam a gondolattal, de mire ideértem már, meggondoltam magam. Most amúgy gondolj bele, hogy ott fönn állna egy ilyen, tehát az erkélyen, tudod, hogy lesz faszi. Szóval szevasztok, srácok. Mondjuk mesztelen. Lómaszkban. Igen. Ez elég bizarr lenne. Sosem láttam még ilyet. Játszunk olyat, a chat egy special dolgot írhat, hogy mit csináljunk ma. De ahhoz kell egy olyan operatőr, aki olvassa a chatet. Ez ne ilyen hülyeségeket írjatok, nyilván tehát nem ugrunk le a negyedikről, meg nem fogok belekulázni egyik WC-be se, ezt azért tisztázzuk. Bele kéne kulázni az egyik WC. Itt rács van, de benézhetnénk. Csak így, hogy mivel állunk szemben, tudod. Én úgy tudom, hogy 024 a recepció. A recepció 20. Óha. Jó estét! Kop, kikopog, én vagyok a Lérgyi. Nem? Én szerettem ezeket a számokat. Én ezeket rongyosra hallgatom. Ezen nőttem fel. Ez nekünk lett kinyitva. És nem tudom, hogy beszarnék, és így jönne el a lépcsőn valaki, hogy hello, sziasztok, Sirius vagyok. Az elég random lenne. Az ijesztőbb lenne, mintha ránk támad. Az ijesztő, sokkal ijesztőbb lenne, bazeg. Én vagyok a Lérgyi. Várjál, bazd meg. Bazd meg olyan, mintha lépkedne bent valaki, te hülye. Igen. Hallod te is, Levente? Ezt hallom. Itt lépked bent valami, hát beszarok. Ahó. Turist. Hey, good looking, no harm, big heart, no offense. Figyelj, nagyon beszeretnénk jönni. Jobban vártam ezt, mint a karácsonyt. Mondjuk azt is nagyon várom. Nem azért, mert szeretek adni, hanem azért, mert szeretek kapni. De tőle nem szeretnék kapni mondjuk egy állast. Vagy egy megszállást. Ha egyáltalán van itt bent valaki. Vagy egy entity. A kísértett hotel szelleme, amúgy ez elég clickbaites cím, ez jól hangzik. Ez tetszik. Gyere. Ne fordíts hátat. Be tudod adni a táskámat? Aha. Jó. Jobbra vagy balra? Lehet jobbos mondanék. Itt hogy el van barikádozva, ezt nézd meg. Valaki nagyon nem akarta belülről, hogy ide valaki bejöjjön. Ez az emojis kacok, ez custom. Derekas. Lehet tényleg elő kéne vegyem a bicepszemet, amúgy nem. Tedd készenlétbe. Jó. Tűrt fel, igen. Félig tűrt fel az ujját, az a biztos. Nézzünk be ide a bárba, a kitchenbe. Te állandóan belerugsz valami. Igen, vannak a Hulk
felfedezők. Te nem, mindenhova tudnálak sorolni téged, csak a halk felfedezőkhöz nem. Hallod, ki akarnánk menni, le lenne lakatolva az a rács. És ott állna a portás. Juhú. Mr. Portás? No, hát nézzük meg. Tesó, ott egy hal. Mi? Bazeg, egy rothadó hal. Hol? De bro, hát ott Anyád. nincs víz. Lehet, hogy kémkedni akart a szárazföldiekről, hogy mit csinálunk. Csak aztán rájött, hogy nem kap levegőt, nem tudom. Lehet, hogy kém volt. Ahó. Ott nagyon el van gyömöszölve. Ezt hallod? Ahó. Jó. Basz meg, lement. Bocs. Most szólj, hogy itt... Ez üvegszilánk volt? Jobbra. Szpara egy kicsit. Hát itt gyorsan távoztak. Tragikus hirtelenséggel hagyták el ezt a helyet. Rush B. Figyelj, az biztos, hogy azt hallani fogjuk, ha valaki bejön. Jaj. Hát ha csak nem tud valami ösvényt. Másik bejáratot? Aha. Viszont azt nem értem, tiszta szemét minden, de a kukában egy partvis vége, a törlő része, az be van dobva. Hát így aztán tényleg nem lehet kitakarítani semmit, hogyha kidobod a partvist. Hát így nem csoda, hogy nagy a rendetlenség. Amúgy ez olyan taktika, amit én csináltam volna annól, hogy a gyerekként megkér anyám, hogy segítsek neki. Eltűnt a söprű valahogy, tudod, és így nem tudok kitakarítani. Na jó, first floor clear. Mi vagyunk a karbantartókban. Figyelj, itt nézzük meg, biztos? Hát, de a dohányzás jó. Amúgy ezzel most egy héten nem értek egyet. Ne szívj popot, mert meghalsz hamar. Hú, ez eddig para. Nézzük. Na guys. Jó, köszönjük. Igen. Hát mennyi az idő? Vettük az infót, 11 van. Lehet, hogy van őr, most egy ilyen infót kaptunk. Húha. És az őrnek egyik szobában lenne, tudod, a kecója, de ilyen full felbújtva és PS-ezne. Tudod? Hát ilyen, de ilyen irreálisan nagy. Na, hogy itt is meglepődjünk. Ez meglepően üres. Amúgy bazeg, egyszer bele kéne kulázni az egyik WC-be, esküszöm. Úgy valahogy azt érzem, hogy nem halhatok meg úgy, hogy én nem próbálom ki egyszer ezeket. Mármint, hogy egy ilyen helyen, tudod. És akkor nem elvittél innen, hanem hoztál is. Igen. Én hozzáadtam a hely hangulatához. Ha? Jó napot, jó nagyot kívánok. Itt egy térkép. Eltévedni nem fogunk. Levi, hogyha hallunk kintről hangot, akkor azonnal fényre kapcsol, mert akkor lehet, hogy a főnök jött. Jó nagyot kívánunk. Így néz ki, hogy egy kővel bedobod az ablakot. Na, ne próbálkozok, nem hullik ki az egész, úgy tök mindegy. Na, mit terem még itt nekünk? Hát ez nagyon pici. Mert hogy mit tudtál csinálni? Hát ez egy francia együtt, beversz, belépsz, és egy ágy. A szobád egy ágy. Na nézzük, elkap az őr minket, azt mondják. Itt egy kanapé. Na jó, rételjük ezt a hotelt. Nézzük, mennyire kényelmes. Hát amúgy figyelj. Mamánknál ilyen volt. Ebben még volt anyag, és ugyanilyen függönyünk volt. Ez a szabványfüggöny volt annó, ezt mindenkinek meg kellett venni, különben besúgták. Figyelj, jó. Eddig milyen érzésre lement ez a hotel? De ez jó. Szerintem ez kellően. De figyelj, nem azt mondom, hogy ez mindenképpen ilyet akarok a lakásba, de szükség úgy kívánni ezen, lehet aludni. Az amerikai stílusú nappaliba, érted, egy ilyet bevársz középre, azért ez nagy vibe. Kicsit szürreális. Egészen szürreális. De ha a szükség úgy kívánja, még aludni is lehet rajta. Hát azért ahhoz nagy szükség kell, hogy ezen aludjál. Reméljük, hogy az őr, aki jön, az egy ilyen jó arc lesz, és nem úgy, mint annak volt a szanatórium, mert ez majdnem lefejezett minket. Ezt megmondta a rendőrök előtt, hogyha nem lennének itt a rendőrök, a lelket is kiverné belőlünk. De nem voltunk kedves. Még a lelkedet is. De... Várjál, ott azt te világítasz oda. Nem. Itt az őr. Igen. Bújjunk meg szobába. Ebbe itt balra. Bejött. Bent van az épületben. Miért nem szól? Ha őr lenne, szólna. Itt vannak fent. Várjál. Valószínűleg tudják, hogy itt vagyunk, de az nem, hogy melyik szobában. Vagy ijesszünk rájuk, nem?
Jó estét! Tiszteletem. De hát ilyen kesztyűbe jöttetek, új lenyomatot se hagytam. Igen. Királyok vagytok, köszönjük. Köszönjük. Ha őr jön, akkor ne buktassatok le minket, akkor nem mondjátok, hogy itt voltak. Köszi, sziasztok. Sziasztok. Jó, figyelj, most én megnyomottam, mert hogyha őr van, akkor tuti őket kapjál először. Igen. Megábuljunk, és akkor az ő nem gondolna, hogy 5-en vannak bent az épületben. Lehet az önnek kifejezett kérése lenne, hogy jaj, srácok, ti menjetek, nekem ez a 2 fasz. És ilyen, 8 milliós bírságra tudod behúzni. A vérdíj a fejünkön. A vér, tényleg? Amúgy az ilyen elhagyatott helyőrzőinek tényleg lehet, hogy ilyen vérdíj van a fejünkön, tudod, hogy ki vagyunk oda szögelve, hogy félfára. Ők is itt urbexelnek, de mondom, ők ilyen kesztyűben voltak, meg minden, szóval lehet, hogy lopnak. Ők lehet egy magasabb szinten vannak már így. Lent megáll a furgon, azt pakolják ki az ágyokat. Na, nézzük, mi van itt. Várjál. Hogy mentetek ki? A maszek ajtón? Kipakoltátok már az értékeket? Itt áll a furgon, nem? Azt pakoljátok bele. Tényleg? Hát jó, hát amúgy... Tényleg? És akkor arra vannak még egy kisebb ház, meg motorok? Állítólag van. Jó, akkor ne vigyétek el őket, mi is lássuk. Köszi, szevasztok. Nem viszik el. Holnap posztolnék Instán egy motoros képet. Nem lenne feltűnő, tudod, rózsákból meg majd tankoljuk. Srácok, egyszer csinálunk egy olyan live-ot, hogy beszervezünk egy láncfűrészest, és így ott fog lenni, és így én meg így direkt elesek, tudod? Itt elesek a föld, és ott jön a láncfűrés, és ne! Tudod, és jönne, és így rántaná be a folyosó végén, de tudjátok, ilyen így lépkedne ő is. És akkor én meg így tudod, így direkt így elesek, és így nem tudok elmenekülni, és így jön felém. Egyszer csinálunk egy ilyet, jó? Ha egyszer megszorulunk a live-val, akkor egyszer majd fogjuk csinálni. 8000 rózsánál beindulunk. Na? Azért is találkoznék bent az urológusommal. De csak így random, tudod, Hát, így rám köszönne. Ez elég random. És ebben semmi meglepő nem csinál. És ez teljesen normális. Van időpont mostanában? Na! Hát erről beszélek, gyerekek. Kérem szépen. Here is the francia ágy, what I said. If you put the whole francia ágy in this room, then you got no other space. Just a little folyosó here. But, erre üljél rá, hogyha most itt bizonyítani akarod a férfiasságodat, erre üljél rá. Rohad ez a szar! A pókba azért szabálja az izét. De Jana, amikor elmész egy hotelbe, Igen? kapsz egy szobát, tegyük fel, és nem vagy megelégedve. Spónolok a roomba, igen? Igen, spónolsz, jövök be, hogy ez a szobád, ma estéve, ez a szobád, és mi a reakció? Lehet, hogy ezt érdemlem. Minden, amit eddig tettem, vagy nem tettem, azok ide vezettek. És lehet, hogy ez egy mentális megpróbáltatás számomra. Ez elég bizarr pozíció volt. Én kamera így mozgott. Ja, a szél. Ó, az kiégett. Úristen, ennél szebbet még életemben nem láttam. Azt mondják, ők hálásak nagyon különben. Ó, Levent, tehát ez... Ez nem tudom igazán. beszédes. Többet mond minden szónál, igen. Én szeretem a Chaplin filmeket például. My man, save the day. Oké. Kicsit ferde. Nem emlékeztet valamire. Na, ezt most megőrzésre elvisszük ezt a kulcsot, és hogy valamelyik szoba be lenne zárva, akkor rápróbálunk. Kihívnak feleltetni a táblához, és nem tanultál az anyagra. Mit teszel? Előveszed a Glockot. Amerikai lobbyban ezt spamelik, ezt az emótot amúgy. Igen, ilyet éreztem már. Volt egyszer egy ilyen barátnőm, Levente. Na mindegy. Mi lehet a baj? Ez egy átlagos méretű kulcs. Ez meg valószínűleg nem átlag fele. Ó, hát ez nyitva van, bro. Jó estét. Ez a 207-es szoba. Gyengébbek kedvéért. Ez tényleg a 207-es szoba. Ahó, szilenciumban. Takarodó. Bazeg, mosdókagyló nézd, megfáradt és leült. Igen? Aha. Ez a mosdókagyló, ez így random megfáradt. Yes. Fogt, azt leült. De lehet olyan, mint a TF2-ben van az a Prop. Ez egy prop. Hiteld meg? Ez meg. Nem. Ez természetesen van itt. Ismerek olyan tart. Ezt én is hallottam.
Az elhagyatott kísértett hotel szelleme? A portás. Ő maga ő a portás szelleme? Azért amúgy, hogyha most valakinek a szellemével találkoznod kéne, kinek lenne a legkedvezőbb szelleme szerinted? A karbantartó, nem? Az elátkozott karbantartó. Na várj. Az elátkozott karbantartó. Ez jó volt, nem? Aha. Várjál meg egyszer. De? Mi volt ez? Az elátkozott karbantartó. Na jó, befele. Te olvasod a csetet, Levente? Aha. Most nevetnek rajtunk. De vajon Velünk? Vagy hát rajtunk? Levente egy rugóra jár az, most vajon velünk nevetnek, vagy rajtunk? Nem, de azt mondták, hogy ha rajtunk, az gáz, de ha velünk, akkor meg ez Aura Farm. Igen. Az ki volt mögötted? Ki? Mögöttem? Van valami mögöttem? Semmi válasz. Ez gyanakvásra ad okot. Ha bejön a rendőr, akkor ezt fogom nyomatni. Ha veteránk kezd lesz, jó? Na gyere, bemenjünk. Aha. Ja, hogy így működik, értem. Bocs, első napom a neten. A szvatos kiképzésen nem tanítottál. Jó estét. Te hallod? Egyre jobbak az ágyak. Ez nagyon minőségi. Amúgy ez kényelmes. Ott állt kint valaki. Mi? Hol? Kínált valaki. És azon gondolkodtam, hogy eldugja a rombolókat. De szerintem előveszem a másikat. Ha véletlenül ránk tör valaki, akkor tudjuk már megvédeni magunkat, basszus. Menjünk fel. Töltővel majd a telefon. Menjünk fel. Mennyi százalékon van? 18. Mennyi az idő? Hát 57. A kísértett hotel szelleme. Bazd meg, és tényleg hülye. Ez valaki. Ez ember. Jön valaki. Most van éjfél. És pont bazd meg, éjfélkor kell ilyen hangokat hallani? Na ne. Ha! Menjünk le. Fény. Vissza. Fény. Ez már nem az a sztori. Ez meg remeg a lábam, de én. És tényleg remeg. És nem azért, mert ma edzettem rá. Ma is kihagytam a lábnapot, azért melleztem helyette. Szörnyű alak vagyok különben. Még 2 ilyen hang. Előveszem a blokkot, bazeg. Lehet alszik itt valaki. Alszik itt valaki. Mi van, ha ez a föntről jön? Azt mondom, hogy nézzük meg. Aha. De ez már nem barátságos. Vannak itt nyomok azért. Hát ez egy nap, ez valakinek a nappalia. Valaki itt lép. Alattunk lépkednek. Gyere, óvatosan. Az a baj, ez már lehet, hogy az ő. Akkor fényét látjuk. Nem nézünk ki a végébe az ablakon. Gyere. Hallod? Ide. Nem menj. Ezt csak megnézem. Jön a versus szabályok. Le van szakadva a plafon. Igen. Oké, figyelj. Szerintem menni kéne. Szerintem is. De lehet ide télen beköltöznek majd. Télen biztos, hogy ide beköltöznek. Elég olyan. Jó, menjünk, ezt nem lehet kinyitni. Alattunk van.
Jó estét! Ha-hó. Segíthetünk? Ja, igen. Ja, jó szórakozás, szevasz. Nektek is, sziasztok. Hú, mire frekventált ez a hely? Itt sorszámot kell húzni. Rendes sorszámot kell húzni. Mindegy, ha belebotlanak valakibe, azt már meghagyjuk nekik. Ó, na ezt még nézzük meg. Ez valószínűleg a lelke rossz volt annak, aki itt szállt meg, és ezáltal az a romlottság, az kiterjedt a szobára. Na, úgyhogy az van, skacok. Megnézzük a motorokat. Az őrt meg meghagyjuk nekik. Ettől függetlenül összetalálkozhatunk még a urológusoddal. Ezek az, hogy beszartam, hogy el van. Jana, bassz meg! Basz! Tesó! Tesó! Most már ne idézd meg! Vágod, ez bazd meg random beindult a zsebembe, de mi van, ha ez egy jel? Úgyhogy húzzunk innen. Tesó, a polícia megszól, inkább vissza is adom. Hú, de megijedtem. Mi van itt, gyerekek? Hát ez nem egy szép látvány. Én amúgy félek ezektől normál esetben, de hát ez egy ilyen szakma. Leszállok a holt. Leszállok a... Na, mi már srácok, a lapoliciát mi már nem fogjuk megvárni. Mi annál eszesebb duó vagyunk. Ez fontos, Jana mögött valaki. Nem most. Kutya, kapcsold le. Oké, errefele indulunk. Aha, ez ennyi. És ha ide jönnek? Hát nem tudunk mit csinálni. Tényleg jönnek szerintem, gyere. Ide, gyere be oldalra. Itt vagyunk az erdő közepén, és hát arra kéne mennünk. Arra. Hát ezt az utat követjük. Itt kellene átkeljünk valahogy a patakon. Gyere, itt át tudunk kelni, Levi. Itt kelljünk át, és nézzük meg, hogy ki tudunk-e mászni. Ezt nézd már. Ültetvény? Nem tudom, ezek mik voltak, de hallod? Az már ott valakinek a kertje. Igen. Menjünk itt a kerítések mentén, egyszer véget kell érjen a ház. Reméljük. És csak lesz már egy kiút. Ez nem jó irány. Ez szöges drót, basz meg. Kalafaszba vagy. Nézd meg, ez valakinek a kertje szöges dróttal van levédve. Biztos jó ez az irány? Erre gyere, aha. Hát figyelj, erre van a kijárat, szóval gondolom, hogy egyszer csak elkezd már járható kiút lenni. Itt volt jobbra egy ösvény. Eltévedtünk. Nézd meg, menjünk itt erre, gyere. Aha. Erre van egy ilyen maszek ösvény. Maszek út az mindig jó vezet. De ez jó, mert ez nem a főút. De azt se tudom jelenleg, hogy hol vagyunk. Baszki, lehet eltévedtünk. Eltévedtünk szerintem. Nézd, ott van valami. Látom. Tesó, ekkora farönköt hova? Te csanád nincs ekkora rönk, bazd meg. Hát ez hogy kell, hogy spawnolt ide? Itt a kijárat. Itt túloldalán vagyunk. Jobbra van a ház, balra van a kijárat. Most, hogyha volt itt valaki, akkor már valószínűleg bement, szóval átrásolunk az úton, előttünk az úton, jó? Akkor átfutunk, és a másik végében a kerítésnél ki. Jó, az ajtóra. De hogy ez? Hogy le ekkora rönk, bazd? Baszki. Ráspi. Erre? Itt tényleg van egy autó. Tényleg vannak autók. Világít. Itt vannak autók. Oké, indulás. Gyere. Már elég sűrű legalább. Gyere. Menj ki. Csak utálom. Köszönöm szépen. Tudsz jönni? Jó. Oké, mi kint vagyunk. Majd a rendszámtáblákat nem mutasd, de azért nézzük meg. Most a srácok biztos, hogy jöttek egy autóval. Hú, bazd meg, ez 2 autó. Itt van egy autós, kacok. Mutasd a másikat, figyelj. 3, 2. Lehet, hogy az egyik az őré. Lehet már benézett. Hát most azt mondom, hogy most 3-an jöttek. Nem valószínű, hogy 2 külön kocsival. Könnyen lehet, hogy tényleg az egyik az őré volt, úgyhogy hát skacok. Most már mindegy. Itt szálltunk meg majdnem,
De úgy látszik, hogy nagyon sokan ki akarták még venni ezeket a szobákat, szóval hát azért dönteni kellett, meg így a legjobb szobákat hamar elkapkodják, úgy tűnik, mert 6 emberrel találkoztunk ma éjszaka, és szerintem nem kellett volna ennyivel. Na mindegy. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk ebben a videóban, mindenképpen kövessetek bennünket Instagramon, és dobjatok egy lájkot. Dobjatok egy szuper lájkot, meccseljünk Tinderen, és kövessetek este az utcán. Ott ne kövessetek. Puszillak. Sziasztok. Jó. Cut.